Szada község képviselőtestületének ez évi első közmeghallgatását Vécsei László polgármester nyitotta meg. A községi önkormányzat 2014. március 20-ai közmeghallgatását ezen elünnepélyesen megnyitom. A közmeghallgatás egy olyan intézmény, amelyet az önkormányzatoknak legalább évente egyszer meg kell tartaniuk. Szada község önkormányzata évente kétszer tart közmeghallgatást, egyszer a költségvetés elfogadását követően, általában március hónapban, és egyszer általában az önkormányzatiság ünnepnapján, valamikor szeptember folyamán. Ez szokássá vált, hát most a márciusi közmeghallgatáson veszünk részt. A polgármester köszöntőit követően Bozsó Zoltán dandártábornok, a Gödöllői Rendőrkapitányság vezetője tartott közbiztonsági beszámolót a 2013-as évre vonatkozóan. Szadával kapcsolatban el tudom mondani, hogy a 2012-13-as viszonylatot, tehát ezt hasonlítjuk össze, közel 40%-os bűncselekményi számcsökkenés volt összességében, és ami örvendetes ezen belül, hogy például a betöréses bűncselekményekben, ez itt lakásbetörés, egyéb ilyen üzletbetörésekben több mint 50%-os visszaesés volt 2013-ban. Most néhány számot azért hagyd mondjak, és nem akarom önöket ezzel terhelni. Mi 2012-ben összesen 92 bűncselekmény volt, ami a településhez köthető volt, addig 2013-ban 55 ilyen bűncselekmény történt, és például a betöréseknél 2012-ben 21 betörés volt a településen, még 2013-ban 11, és ebből a 11-ből 5 volt az, ami lakásbetörés volt, tehát az, ami a családoknak a közvetlen szférájába hatolt be. Rablás egyáltalán nem volt a településen, tehát erőszakos jellegű, büntetőjogi értelemben vett erőszakos jellegű rablás bűncselekmény az nem következett be. És az 1000 lakosra vetített számokat, hogyha figyelembe veszük, akkor látjuk, hogy 2012-ben 1000 lakosra vetítetten 18 bűncselekmény jutott a szabadi állampolgárokra. Mi 2013-ban pedig már csak úgymond 11 bűncselekmény, tehát 1000 lakosra vetítetten 11 bűncselekmény volt. Baleseti szempontból ugye jellemző a település, hogy átjáróház, tehát keresztül megy elég jelentős forgalom, hiszen akár az autópálya irányába, vagy az autópálya felől egy jelentős forgalom, ami keresztül halad a településen. Ennek ellenére, hogy nagy a közútnak a terhelése, halálos közúti közlekedési baleset az nem volt egyébként az elmúlt évben. Sajnos 5 esetben történt súlyos sérüléssel járó közlekedési baleset. A kapitányság vezető úr jelenlétében az önkormányzat részéről szeretném én is megdicsérni a körzeti megbízottunkat. Kiváló munkát végez, nagyon elfogadta a község, és nagyon eredményes munkát is végez. Most, hogy egy új munkatársat is kapott, nagy bizalommal vagyunk a jövő iránt, és az új munkatárs bevonásával remélhetőleg az eddigieknél is eredményesebb munkát lehet majd, vagy gyorsabb munkát lehet majd végezni. Igyekszünk természetesen a továbbiakban is támogatni mind az ő munkáját, mint pedig a rendőrséget különféle módozatokkal, hát ahogy az eddig már kialakult. A közbiztonság tekintetében pedig nagy előrelépés lesz számunkra, hogyha az idén folyamatban lévő térfigyelő kamera rendszerünket be tudjuk üzemelni. Török László képviselő, a pénzügyi bizottság elnöke a település pénzügyi gazdasági helyzetéről tájékoztatott. A 2014 évi költségvetési számokat szeretném dióhéjba ismertetni. A kiadási főösszeg 812.891.000 forint, természetesen a bevételi főösszeg is. Itt a bevételeknek a alakulása, működés célú bevételeink az 612.923.000 forint. Ebből intézményi működési bevételek 37.805.000 forint. Ezen címszó alatt szerepelnek a intézményeknél, óvodáknál, konyháknál egyéb térítési díjak. Sajátos működési bevételeink, itt az adók szerepelnek, itt építményadó, telekadó, kommunális adó, iparűzési adó. Ez 395.500.000 forint, önkormányzat állami költségvetési támogatása 160 millió forint. Működés célú pénzeszköz átvétel, ez is az államtól származik, ez 19.574.000 forint. Felhalmozás célú bevételek előirányzata,
Itt a pályázati forrás összege szerepel, amely jelen pillanatban a épület, a építendő óvodának a pályázati pénze 199.968.000 forint. Tehát ezekből a bevételekből összetevődik a bevételünk, ami 812.891.000 forint. Most itt nem szerepel ebben az összegben a záró pénzkészletünk, amit előbb említettem, megközelítve 292 millió forint nagyságrendű volt. Ezzel szemben az intézményeket támogatnunk kell. Itt a kiadási oldalakon megjelennek a működési kiadások előirányzat összesen 204 millió forint. Dologi kiadásból, béljelegű kiadásokból, pénzeszköz átadásokból, tehát itt a közhasznú non-profit Kft.-nek történő pénzátadás, akkor egyházak, civil szervezetek támogatása szerepel, és a ellátott a pénzbeli juttatása. Tehát összességében ez 204.167.000 forint. Felhalmozás célú kiadásaink. Beruházásra terveztünk 242.604.000 forint, felújításokra 138.470.000 forint. Ez összesen 381.074.000 forint. A második napirendi pontban Vécsei László tartott beszámolót az elmúlt év beruházásairól. Többek között elkészítették a mélyárok rendezési terveit, befejezték a konyha tetőterének bővítését, valamint a konyha új légtechnikai berendezést kapott. Saját forrásból több mint 90 millió forintból felújították és kibővítették az általános iskola épületét. Ideiglenes buszmegállókat alakítottak ki a Vasút utcában és az ipari park bejáratánál. Elkezdődött a temető rekonstrukciója és nyilvántartásának feldolgozása, valamint az útprogram 2013 évre tervezett beruházásai is megtörténtek. Az útprogramunknak az első és szerintem nagyon sikeres eleme ez a Malomvégi úthálózat egy részének, tehát a Székely-Bertalan úttól Ödöllő felé eső részének a szilárdburkolattal ellátása volt. Ez a Sportutcát, József Attila utcát, Aradi utcát, Akácfa utcát, Mátyás Király utcát és az Árpád utcát érintette összességében másfél kilométer hosszban, másfél kilométer kapott szilárd burkolatot, ennek az összköltsége 61 millió forint volt. A közel 4 milliárd forint pályázati támogatásból megvalósuló új óvoda területének kialakításához telkeket vásároltak, és elkészültek a tájház felújításával is. A közvilágítás karbantartására az önkormányzat 2013-ban 1,4 millió forintot költött. Mindösszesen 2013 évben 301 millió 400 ezer forint beruházás történt. Ennek egy részét, nem kis részét pályázati pénzből bonyolítottuk. A 2014 évi tervek között szerepel a védőnői szolgálat új épületének kialakítása a Margita Szociális Otthon felsőházában, melyet a Nemzeti Vagyonkezelőtől kapott meg az önkormányzat. A védőnői szolgálat jelenlegi helyén orvosi várótermeket alakítanak ki. Az új épülethez vezető szabadságutat az Arany János utcáig leaszfaltozzák. Két gyalogos, lámpás átkelőhelyet létesítenek a Kisfaludi utcánál és a Székely-Bertalan úton. A Mondi Kft. Irányában járdát építenek a cég bejáratáig, valamint a Dózsa-György út fenti buszmegállójától a Csapás útig. Az útprogramuk talán legnagyobb építkezése, vagy egyik legnagyobb építkezése lesz az idén a Rákóczi utca és a postaköznek a megépítése. Erről az alapkületétel kapcsán már beszéltem. Ez a jelen állás szerint összességében körülbelül 60 milliós tétel, de arra számítunk, hogy ez lehet, hogy egy kicsit több lesz, hiszen az összes közművet föld alá akarjuk vinni, vezetékeket föld alá akarjuk vinni. Itt még érhetnek bennünket meglehetések akkor, amikor majd a feltárás megindul. Tehát jelen pillanatban a tavalyi 301 milliós fejlesztési beruházási költségszinthez képest jelen tudásunk szerint a 2014-es fejlesztési költségkeretünk az körülbelül 320 millió forint lesz. Ennyit szeretnénk az idén szadán közcélokra, fejlesztésekre fordítani. A közmeghallgatás a lakosság közérdekű bejelentéseivel, javaslataival zárult. Keskeny út kihajtásnál.